Nagy tisztelettel és szeretettel köszöntöm a kedves megjelenteket. Bíber József vagyok, az Együttlátók Alapítvány létrehozója. Együtt látva többet látunk, az alapítványunk mottója, és idén 5 éves lett maga az alapítványunk. Hogy ebben a fél órában miről fogok beszélni, röviden bemutatkozom, beszélni fogok arról, hogy a 2025-ös év és kiemelt év az Együttlátók Alapítvány számára. Majd címszavakban felidézem azokat a főbb eseményeket, melyeken partnerszervezetként vagy résztvevőként képviseltettük magunkat. Végül catch-csinálóként mesélek arról, milyen régi és új termékekkel várjuk Önöket az Együttlátók Alapítvány standjánál. Mindenek előtt azonban köszönetet mondok a lesek szervezőinek, akik immár 12. alkalommal szervezik meg ezt a segédeszköz konferenciát. Köszönjük Dvarecki Bálintnak, hogy megálmodta ezt a rendezvényt, Bukta Bence elnök úrnak és a Vakok és Gyengénlátók Hermina Egyesülete valamennyi munkatársának, valamint dr. Nagy Sándor elnök úrnak, a Magyar Vakok és Gyengénlátók Országos Szövetségének, munkatársainak ezt a mai napot. Már többen ismerhetnek, Bíber József vagyok, én római katolikus pap vagyok, Nógrád vármegyében, Zagyvarónán van a szolgálati helyem, 3 falu tartozik hozzám, és a papi szolgálat az elsődleges hivatásom és tevékenységem. Az Együttlátók Alapítvány alapítója vagyok, egyben önkéntes munkatársa is. Elsősorban szentmiséken és interaktív hittanórákon találkozhatnak velem az Együttlátók Alapítvány székhelyén, de a Tere-Fere Vacsora Otthonosan című programunkon is, ahol hobbi szakácsként sütök-főzök a résztvevők számára. A nyári táborok szervezésében és megvalósításában is oroszlán részt szoktam vállalni. A 2025-ös év miért is kiemelkedő az Együttlátók Alapítvány számára, több szempontból is kiemelkedő jelentőségű évszámunkra az idei. Elsősorban felsorolom ezeket az évfordulókat és ünnepi eseményeket, aztán picit részletesebben is mesélek róluk. Idén 5 évesek lettünk, a Braille írás, valamint a magyarországi vakgyermekek oktatásának 200. éves évfordulóját is megünnepeltük. Január 17-én ünnepélyesen megemlékeztünk Hummel Kornél atya, a vakok papja, a szeretet áldozata vértanúságának 80. éves évfordulójáról. A remény zarándokaiként léptünk be a 2025-ös szent évbe egyénileg is, közösségi szinten is. Ennek kegyelmi ajándékairól mondok majd pár gondolatot. 5 évesek lettünk. Idén májusban Boldog Gizella magyar királyné ünnepéhez kapcsolódva ünnepelte az Együttlátók Alapítvány 5. születésnapját. Ez az évforduló mérföldkő a mi életünkben. Sikerült talpon maradnunk, sikerült tevékenységünkkel országos szinten sokakat elérnünk, a küldetésünk pedig fokozatosan bontakozik ki, fokozatosan ismerjük fel mi is a hivatásunkat. Munkánkat az Együttlátók Alapítvány keretében önkéntesként végezzük. Célcsoportunk a látássérült és látófelnőttek, természetesen fiatalokat, középkorúakat és idősebbeket, valamint családosokat is várunk a programjainkra. Arra törekszünk, hogy integrált formában szervezzünk programokat a látássérült és látó résztvevők,
a lehetőségekhez mérten ugyanabban vagy megközelítőleg hasonló élményben részesüljenek. Foglalkozásaink interaktív jellegűek és elsősorban kiscsoportos foglalkozások formájában valósulnak meg. Mi egy olyan civil szervezet vagyunk, mely az együttlátás és az ökumenizmus jegyében szervez hitéleti programokat, továbbá világnézettől független, szabadidős foglalkozásokat. Célunk, hogy a résztvevők kölcsönösen elfogadják és segítsék egymást. Igen, jól hallották, kölcsönösen. Ez azt jelenti, hogy nem csupán a jól látó emberek nyújtanak segítséget a látássérült résztvevőknek, hanem a látássérült személyek is segíthetik látó embertársaikat lehetőségeikhez mérten. Például segítség az, amikor a látássérült emberek aktívan részt vállalnak a programok kialakításában és megszervezésében. Annak is örülünk, hogy a programjainkon résztvevő személyek közül többen vannak olyanok, akik a programokon túl is kapcsolatot tartanak egymással, odafigyelnek egymásra. Így szerveződnek az együttlátók baráti körének kirándulásai is. Januárban és szeptemberben szoktunk egy fél éves programtervet készíteni, melyet azután havi bontásban is közzéteszünk honlapunkon és hírlevelünkben. A megvalósult programokról havonta teszünk közzé egy összefoglaló beszámolót, melyek honlapunk beszámolók, érdekességek menüpontjában érhetők el, melyekből megismerhetik az érdeklődők az Együttlátók Alapítvány színes és változatos tevékenységét. Ezúton is szívből köszönjük, hogy alapítványunk fennmaradását látó és látássérült emberek önkéntes munkájukkal és anyagi támogatásukkal is segítették. A Braille írás, valamint a magyarországi vakgyermekek oktatásának 200. éves évfordulóját is szem előtt tartottuk az év során, és több programmal is kapcsolódtunk ezen jelen eseményhez. Például olvasó sarokprogramunkkal. Tisztelettel ajánljuk a kedves olvasni szerető embereknek az Együttlátók Alapítvány székhelyén minden hónapban megrendezésre kerülő olvasósarok programot. Ennek célja, hogy közösen olvassunk, mindenki úgy, ahogy tud. Aki jól lát, vagy gyengén lát, az síkírásos könyvről, vagy mobiltelefonja képernyőjéről. Aki súlyosabban látássérült, az Braille írásos könyvből, nyomtatott lapról, esetleg Braille kijelzőről. Minden hónapnak megvan a maga témája, amihez kapcsolódunk az olvasnivalónkkal. Manapság minden vakos kütyű beszél, a képernyő felolvasó szoftverek és az okostelefonok is felolvasnak nekünk. Minden technikai fejlődésért hálásak vagyunk, ezeket meg is kell tanulnunk használni, mert segítségünkre vannak. Ugyanakkor fontos, hogy ne csak felolvastatni tanuljunk meg a látássérült emberekként, hanem konkrétan a szószoros értelmében olvasni is. Az olvasás élmény nagy ajándék számunkra. A közösségi olvasás után teakortyolgatás közben beszélgetni is szoktunk az olvasósarokban az olvasottakról. Így lesz kerek a közösségben eltöltött délután. Jövő szombaton is lesz közös olvasás, kivételesen délelőtti időpontban. Még lehet rá jelentkezni a honlapunkon, és egy személyes megjegyzést is engedjenek meg. Én személyesen is fontosnak tartom látóemberként,
hogy a látássérült emberek is megtanulják a pontírást írni és olvasni. Ha nem tanulják meg, és nem használják, a látássérült ember önmagát teszi kevesebbé azáltal, hogy az így beszürkült információk nagy részéhez nem jut hozzá. Szerintem fontos az, hogy aki tudja, az megtanulja és használja, mert ezáltal is több lesz. Van játékklubunk, havonkénti rendszerességgel megszervezett játékklubban. Idén több alkalommal is előkerültek beíráson alapuló játékok. A közös játékalkalmakon szupertársaság szokott összejönni, és a göndörkacagások betöltik a nappalit, ahol akár brejpontokkal, akár dobókockával játszunk, a kedvünk rendszerint kitűnő. A legközelebbi játékklub jövő szombaton délután lesz, és nyelvi játékok fognak előkerülni a magyar nyelv napjához kapcsolódva. Hívogatjuk önöket, jöjjenek el, próbálják ki, mit jelent a közös játék élmény. Van rejtvénypályázatunk. 2025. januárjában rejtvényfejtő játékokkal emlékeztünk meg Louis Braille földi és égi születésnapjáról. A rejtvényfejtő játékot 8 fordulósra terveztük, az utolsó novemberi feladvány még elérhető a honlapunk hírek menüpontjában. Azok, akik mind a 8 rejtvényt megfejtették, külön jutalomban is részesülnek. Vannak kiadványaink, rendszeresen jelentetünk meg együttlátós kiadványokat, ami azt jelenti, hogy Braille írásban és síkírásban 16-os betűmérettel is kiadjuk ugyanazt a könyvet. 2025-ben a kockás könyvet jelentettük meg, valamint egy rózsafűzér gyűjteményt. Braille nyomtatást vállalunk, igaz, hogy viszonylag szerény kapacitással rendelkezünk ezen a téren. 2025. január 17-én ünnepélyesen megemlékeztünk Hummel Kornél atya, a vakok papja, a szeretet áldozata vértanúságának 80. éves évfordulójáról, valamint az év során életének több eseményéről is. Hummel Kornél atya szentélyeavatásának ügyét az Együttlátók Alapítvány felkarolta. Az Együttlátók Alapítvány nem csak a nevében, hanem tevékenységében is egyszerre igyekszik a fenti, azaz az örök élet dolgaira figyelni, és a lenti, azaz a földi mulandó élettel kapcsolatos ügyekre. Ezzel az együttlátással szeretném emlékeztetni most önöket Hummel Kornél atya, a vakok vértanúság hírében elhunyt papja, a szeretet áldozata életére. Hummel Kornél atya, a vakok papja, a szeretet áldozata 1945. január 17-én 80 évvel ezelőtt vértanú halált halt a Vakok Intézete kertjében, miközben védőn állt oda egy orosz katona által megtámadott, látássérült lány elé. Az Együttlátók Alapítvány 2025. január 17-én emléksétával, szentmisével és szeretett vendégséggel emlékezett meg Kornél atya életéről és vértanú haláláról. Itt említem meg az Együttlátók lélek- és közösségépítő táborát is, melyet idén júniusban Bánában, egy Nógrád vármegyei Zsák falucskában tartottunk. A tábor témája hegyek a természetben, az életünkben és a Szentírásban volt. A tábornak 2 mottója volt, melyek a címmel együtt jól kifejezték az együttlét célját és összefoglalták a tematikáját. Ezek
Az első, jöjjetek hozzám mindnyájan, akik elfáradtatok, és meg vagytok terhelve, én felüdítelek titeket. Vegyétek magatokra igámat, és tanuljatok tőlem, mert szelíd vagyok, és alázatos szívű, és nyugalmat talál lelketek. Az én igám édes, az én terhem könnyű, ahogy olvassuk Máté evangéliumában. A második pedig Prohászka Ottokától vett mondat volt: gondolod, kerül életed útjába egyetlen gátló kő is hiába. A tábor másnapján Balassagyarmatra kirándultunk, itt kapcsolódtunk Hummer Kornél atyához, akinek ez volt az első szolgálati helye. Aznap a Szent Háromság templomban vettük részt szentmisén, mely sokunk számára megrendítő szép élmény volt. A szentmisén látássérült testvérek szolgáltak felolvasással és zenei szolgálattal. A résztvevők táborral kapcsolatos visszajelzéseit ezúton is köszönjük. Te vagy a fény a szívemben Jézus konferenciánk. Az Együttlátók Alapítvány Te vagy a fény a szívemben Jézus címmel 2025. október 17-én 4. ízben rendezett konferenciát, melynek fő célja az volt, hogy megismerkedjünk a keresztény egyházakban megvalósuló látássérült emberek lelki gondozásának jó gyakorlataival, valamint olyan látássérült személyekkel, akik maguk is szolgálatot teljesítenek egyházunkban, közösségükben, továbbá bemutatkozási lehetőséget biztosítottunk azon civil szervezeteknek is, melyek tevékenységükkel részben vagy egészben a vallásukat gyakorló látássérült embereket segítik. A program további célja volt a kapcsolatteremtés és együttműködés támogatása az együttlátás és az ökumenizmus jegyében. A program mottójául az alábbi ige szakaszt választottuk, mert nálad van az élet forrása, és a te világosságod által látunk világosságot, ahogy ezt a 36. Zsoltában találjuk. A remény zarándokaiként léptünk be a 2025-ös szent évbe, egyénileg is, közösségi szinten is, ennek kegyelmi ajándékairól mondok pár mondatot. A Nemzeti Kulturális Alap Zeneművészeti Kollégiuma támogatásával az Együttlátók Alapítvány Szívünk együtt dobbanjon címmel 2 orgona koncertet szervezett az együttlátás jegyében. Az egyik koncertre május 17-én szombaton délután került sor Zagyvarónán, a Szent András apostolról nevezett templomban, a felújított orgonán Csányi Márton, Pilis Boros Jenő és Öröm kántora játszott, általa kedvelt bakdarabokat, valamint egy Liszt-mű is hallható volt. Az orgonaművek között gyönyörű népénekek csendültek fel, Bartók Zsuzsanna népdalénekestől, arany minősítésű népmesemondótól. A másik koncert augusztus 16-án szombaton délután valósult meg Bárnai Nagyboldogasszony templomban, melyet Szukal Lídia, a Pest-Szentlőrinci Evangélikus Egyházközség kántor organistája, énekművész adott. A művésznő gazdag műsorral ajándékozta meg a jelenlévőket, először gyönyörű ismert és kevésbé ismert Szent István királyról szóló népénekeket énekelt, ezután Liszt Ferenc műveiből válogatott, végül pedig Félix Mendelssohn Bártolditól játszott 3 csodaszép orgona szonáta tételt, és az alapítvány számára nagyon fontos volt, hogy az előadók látássérültek legyenek, és így nekik biztosítsunk
fellépési lehetőséget. Örömmel számolok be arról, hogy sikerült online kapcsolódnunk a Bízd rá magad, már több mint 200 partner szervezetet felölelő segítő közösséghez. Ennek a szolgálatnak a célja olyan struktúrált katolikus szakmai hálózat létrehozása és működtetése, mely a társadalom számára láthatóvá teszi a keresztény értékeket, a különböző szervezeteknek teret ad az együttműködésre, üzeneteik szélesebb körben történő tolmácsolására. Ennek érdekében hozták létre a bizmagad.hu weboldalt 2020 őszén. Erdő Péter bíboros úr, a Magyar Katolikus Püspöki Konferencia Családügyi Bizottsága, illetve az Esztergom Budapest Főegyházmegye családügyi referatúrája ajánlásával. Május óta az Együttlátók Alapítvány is megtalálható ezen a felületen. Részvételünk más szervezetek programjain. Címszavakban idézem fel a 2025-ös évben ezidáig mely programokon vettünk részt partnerszervezetként, illetve személyes jelenléttel képviseltetve az Együttlátók Alapítványt. Együttműködünk a Szépművészeti Múzeummal, a Magyar Nemzeti Galériával, a Vasarhelyi Múzeummal. Buda Mária Magdolna önkéntesünk szervező munkájának köszönhetően sok akadálymentes múzeumlátogatáson vettünk már részt, és reményeink szerint a jövőben is lesz lehetőség az érdeklődőknek. Kapcsolatunk a Református Vakmisszióval 2025. januárjában részt vettünk az ökumenikus istentiszteleten, júniusban a nyári táborban egy igehirdetés erejéig kapcsolódtunk be az ő életükben. Kapcsolatunk a Reménykörrel, egyházi misszió az akadályozott emberekért. Segítségükkel részt vettünk szeptember 6-án Veszprémben Bódi Mária Magdolna boldoggá avatásán. Velük együtt vettünk részt október 25-én a Határtalan Öröm címmel Kaposvárot szervezett színódusi napon. Jelen voltunk november 5-én szerdán a PPKE hittudományi kara, és a Reménykör paradigmaváltások az akadályozottsággal élő személyekről szóló katolikus tanításban címmel megrendezett nemzetközi konferenciáján. Kapcsolatunk Horváth Eszterrel, a látássérültek lelki gondozását végző tanárnővel, rendhagyó interaktív hittanórát tartottunk május 10-én szombaton délelőtt, amikor Horváth Eszter meghívására ellátogattunk a Felsővízivárosi Szent Anna plébánia templom hittantermébe. Reggel szentmisével kezdtünk az együttlétet, majd pedig pünköshöz kapcsolódva interaktív módon beszélgettünk a Szentlélek eljöveteléről. Kapcsolatunk a Vakok és Gyengénlátók Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei egyesületével. Részt vettünk május 9-én az általuk szervezett nemzetközi szakmai konferencián, június 14-én a Vakok iskolájában, a Brej maratonon október 3-án, a Fehér Bottal a Pontok nyomában című élménysétán. A Telefotelban is rendszeresen meghallgathatók az együttlátók hírei. Kapcsolatunk a Vakok és Gyengénlátók Hermina Egyesületével. Köszönjük, hogy felhívásaink, híreink megjelenhetnek a Hermina hírlevelében. Továbbá köszönjük, hogy a leseken is részt vehetünk, mint kiállító és előadó. Kapcsolat a Vakok és Gyengénlátók Veszprém megyei egyesületével.
Szeptember 6-án szombaton délelőtt Veszprémben csatlakoztunk a Vakok és Gyengénlátók Veszprém megyei egyesület által szervezett flashmobhoz, melynek célja volt, hogy a braille írás fontosságára felhívja a figyelmet. Kapcsolata VGKR Rákosmentei lámpásával augusztus 4-én hétfőn délelőtt az Együttlátók Alapítvány játékklubját Kraj Zsuzsa, a Rákosmente lámpásai projekt egyik közösségi civil szervezője meghívására házhoz vittük. Az alapítványunk szívesen fogadta az invitálást, és többféle játék lehetőséggel is készültünk. Kevscsináló az Együttlátók standjának meglátogatásához, a termékek rövid bemutatásával. Az Együttlátók Alapítvány boltjában 4 termékkategóriával találkozhatnak: akadálymentes játékokkal, kézműves termékekkel, ajándéktárgyakkal, csecsebecsékkel, nagybetűs síkírásos és beírásos kiadványokkal. Ezen termékek közül többel is megismerkedhetnek azok, akik a standunkat meglátogatják. A termékek részben itt helyben megvásárolhatóak, részben megrendelhetőek az info@együttlátók.hu e-mail címen, vagy a standunknál személyesen. Termékeinkre legkevesebb 10%-os kedvezményt kínálunk. A teljesség igénye nélkül néhány új terméket szeretnék a figyelmükbe ajánlani. Játékaink saját készítésűek, kockapakkunk 6 darab domborpontos dobókockát tartalmaz, 3D-s nyomtatással készítettem. Mindegyik kocka másféle színű, 3 dobókockás játékszabályt adunk most hozzá ajándékba, melyet az idén megjelenő dobókockás játékkönyvünkből vettünk ki, kevscsinálóként is. Legújabb társasjátékunk 3D-s nyomtatással készült, neve Dobj, Lépj és Győzz. Egy alapjátékszabályt készítettünk az általunk tervezett és nyomtatott játékhoz. A játékkal 2-6 fő játszhat. Az egyszerű játékszabályhoz ajándékképpen még egy izgalmas fordulatokat tartalmazó játékszabályt is kidolgoztunk, melynek célja, hogy a játékosok egy titkos ösvénybe járva megtalálják a vágyott kincsüket. És ez a játék végén kiderül, hogy sikerült vagy nem. Bevallom, hogy a játékára nem fedi sem a háttérmunka, sem a szellemi munka költségeit. Képzeljék el, hogy csak maga a játéktábla, ami 20x20-as, több mint 16 órán keresztül készül. Ezután következnek a bábuk, 6 formában, színben, valamint a dombortapintós dobókocka. Ennek a teljes játéknak az elkészítési ideje 24 óra. A játéktábla kigondolása, tervezése, tesztelése 1 évet vett igénybe, és hálásan köszönjük mindazoknak a munkáját, akik ebben részt vettek. Ez a játéktábla egy alaptábla, és a későbbiek folyamán különböző játékkártyák és kiegészítők lesznek hozzá kaphatóak. Kézműves termékeink közül figyelmükbe ajánlom advent és karácsony jegyébe Horgolt Mikulás zsákokat, édességgel megtölthető kisebb-nagyobb méretbe, Horgolt karácsonyfadíszeket, angyalforma, harangforma, fenyőforma, és nem tudom, hogy emlékeznek-e rá, mostanában jött divatba újra a habcsók karika, és Horgolt habkarika formátumot is lehet kapni.
Ezek egy részét Győrből, másik részét Ceglédről kaptuk ajándékba, harmad részét pedig mi magunk készítettük. Gyöngyből fűzött díszeket, melyeket Győrből kaptunk ajándékba. Az ajándékokért hálásak vagyunk Reidelné Horváth Izabellának és Tálas Margitnak. Tapintható képeslapokat is ajánlok a figyelmünkbe. Különböző színű alaplapokat vágtam fel, és azokra ragasztottam fel eltérő formájú, anyagú és tapintható matricákat. Ahány képeslap, annyiféle, és ezeket ajándékkísérőknek vagy könyvjelzőnek is ajánljuk a figyelmükbe, és az nagyon fontos volt, hogy azok a minták, amelyeket felraktam, azok különböző textúrájúak legyenek, és a látássérült számára is élvezhető, kitapintható formákat, mintákat és az ünnephez kapcsolódó képeket tartalmazzanak. Tapintható matricával díszített elektromos gyertyát, ezeket is saját kezűleg készítettem, és jó szívvel ajánlom az ünnepi asztalra dísznek, balesetmentes, és nem csupán egy elektromos mécses tesznek az asztalra, hanem olyat, amely magához az ünnephez kapcsolódik. Említettem, hogy kiadványokat is készítünk. Az ünnepek közelettével szeretettel ajánlom imakönyveinket és adventi versnaptárainkat is szíves figyelmükbe. Van képes mesekönyvünk is ajándékba. Kapható, illetve megrendelhető még a Szálláskeres a Szent Család imafüzet, rózsafűzérek gyűjteménye breírásban és síkírásban egyaránt elérhető. És a nagyobb újdonságunk a kockás könyv. Nagy örömünkre az Együttlátók Alapítvány önkéntes segítőinek köszönhetően elkészült ez a dobókockás játékkönyv, melyben több mint 50 játékszabályt szerkesztettünk bele, sok-sok kedvencünk van közöttük, a játékszabályokon túl adaptálási ötleteket is kínál több játékleírás. Az Együttlátók játékklubjában szívesen vesszük elő és játsszuk, hiszen ezek a dobott kockás játékok kerekebbé teszik a világot és a mi életünket is, és ez annyira friss kiadvány, hogy a síkírásos könyveket a héten hoztam el a nyomdából, a Braille kiadvány pedig 2 kötetben rendelhető, illetve vásárolható meg terjedelménél fogva. Mindezen programok és egyéb munkák megszervezése és megvalósulása már meghaladja a mi kettőnk fizikai kapacitását nővéremmel együtt. Éppen ezért hálásak vagyunk azon önkéntes segítőinknek, akik fantáziát látnak bennünk, és segítik tevékenységünket idejükkel, kreativitásukkal és munkájukkal. A strandunknál feliratkozhatnak a hírlevelünkre, ha megadják nevüket és e-mail címüket, illetve ezt megtehetik az alapítványunk honlapján is. Hálásan köszönöm a figyelmüket, és hogyha van kérdésük, akkor arra szívesen válaszolok, és szeretném jelezni, hogy tartottam az időkorlátot. Az Együttlátók székhelye az nincs messze, és látássérültek szempontjából nagyon jó megközelíthető helyen van. A Tököli út és a Gizella út sarkán, az Erste Bank mellett kell befordulni a Gizella útra, és rögtön abba a házba, a Földszint 2-esben.